Örülök, Peti, hogy elvállaltad ezt a beszélgetést, nem csak azért, mert ugye fiatal tanárként személyes példamutatással jársz a gyerekek, a diákok előtt, hanem presbiterként ugyanezt az utat választottad magadnak, hiszen egy egyházközség szolgálattevőjének lenni, főként a mai világban, azért nem feltétlen egy könnyű feladatvállalás. A presbiterség 2017 óta indult el az életedbe, viszont a református értékrend az már megalapozottként gyerekkorod óta jelen van, köszönhető a családod számára. Hogyan indult el a református neveltetésed? Először is hadd szögezzem le én is, hogy nagyon nagy megtiszteltetés egy ilyen feladat végrehajtása. Én 2017. december 17-e óta vagyok a Milotai Református Egyházközség jelenállás szerint még a legfiatalabb tagja. Ezt azért mindig el szoktam mondani, ez még olyan jó érzés számomra. Az akkori lelkészünk, nagy tiszteletű Pálinkás Gyula tiszteletes úr kért fel jó magam, és a bátyámmal is egyetemben, és még 2 falubelivel együtt erre a tisztségre. Természetesen nagyon jó eső érzés volt ez, és úgy gondolom, én 2017 óta is aktív tagja vagyok a Milotai Református Egyházközségnek. Én úgy gondolom, hogy az egyházközelség és a vallásos életet is meg lehet örökölni az őseinktől. Nem eltitkolt dolog az, hogy felmenőim, mind az anyai, mind az apai ágról is valamilyen egyházi tisztséget vállaltak. Volt ebből kántori szolgálat, több évtizedes presbiteri szolgálat, volt kurátori feladat is. Ugye a kurátor az a gondnoknak a régies kifejezése. Ezt a feladatot mind a mai napig nagyon jó szívvel és nagy lelkesedéssel látom el. Egy ilyen feladat ellátása azért nem merül ki csak annyiban, hogy a vasárnapi és esetleg hétközi istentiszteleti alkalmakon megjelenünk. Itt azért ezen tisztség elvállalása, ezen kívül is nagyon nagy feladatot ró egy presbiterre, akár csak egy református jótékonysági bál lebonyolítása és annak az előzetes megszervezési tevékenységében való munkafolyamatok, aztán parókia és a templomkert körüli munkálatok, tehát itt azért segítünk mi milotaiak aktívan a közfoglalkoztatottak tevékenységeibe is, és persze ezen kívül számos egyházi nívósabb események. Tehát minden egyházi tevékenység, programszervezés, ez magával hordozza a presbiteri feladatellátást. Lehet, hogy azt gondolnák a hallgatók, hogy ha valakit gyerekkorától református hitben nevelnek, akkor elképzelhető módon egy lelkészi pályát választ magának. Ezzel szemben te egy teljesen más hivatást választottál magadnak, a pedagógusi pályát, amely megint csak egy gyönyörű szép pálya. Miért pont ezt választottad? A kezdetekkor mindig is nagyon nehéz volt megválaszolni, de így hát még most is eléggé rövid pedagógus pályafutással rendelkezem, de így kicsit az évek előre haladtával rájöttem arra, hogy én ezt tényleg megörököltem a szüleimtől. Édesanyám és édesapám is már közel 4 évtizedes pedagógiai múlttal rendelkezik. Nővérem is erre a pályára szánta el magát, csak ő egy másik szakot végzett el, és utána végezte el a tanári szakot, tanítói szakot. Már középiskolás koromban is kacsingattam felé a szakma iránt. Én úgy gondolom, hogy ez egy olyan szakma, ami annyira nem is szakmának mondható, hanem egy hivatásnak, és ezt, hogyha úgy állunk ehhez az egészhez, akár hobbiként is felfoghatjuk. Én mindig is ezt dédelgettem magamban, hogy egy olyan hivatást válasszak, ami hobbiként is felfogható. Kicsit nehéz hobbi, bevallom, de nagyon szeretem. Ugye itt viccesen mondva 3 érv, ami a pedagógus pályafutásra esetleg elkalózolhatja a tanárjelöltet, a június, július és az augusztus. Engem nem ezek motiváltak, mindig is vonzott ez a szakma, és én úgy gondolom, hogy ezt is, ahogy a tulajdonságait megörököljük egy anyának vagy egy apának, én úgy gondolom, hogy a szakmák iránti hajlamosságot is, hajlandóságot is megörököljük. Én ezt a talentumot, ezt úgy gondolom, ennek a szakmának a szeretetét, ezt megörököltem a szüleimtől. Én erre nagyon büszke vagyok. Az egyik legfontosabb, hogy ha előről kezdhetném is, ezt választanám. Hála jó Istennek megtaláltam a számításaimat a pedagógus pályában is. Nagyon jól érzem a jelenlegi munkahelyemen magam, ez nem titok senki számára. Én a 2020-as évtől a Fehérgyarmati Kölcsey Ferenc Református Általános Iskolában végzem tanári tevékenységemet, tanítom a történelem tantárgyat, nem csak tanítom, hanem próbálom megszerettetni a fiatalokat a történelemmel, és pozitív visszacsatolás, hogy vevők a fiatalok a történelem tantárgyra, szeretik. Ez számomra
egy pozitív visszajelzés. Nálad is van egy jelmondat, amely motto végigkísért eddig téged. Elmondanád ezt számunkra is? Én, amikor elkezdtem dolgozni tanárként a helyi általános iskolában, Milotán, akkor én egy nyugdíjba vonuló, aki engem is tanított, az ő helyére kerültem, és az ő mottóját vettem át. Én egyszer ezt a nevelőiben hallottam meg, és az én pedagógusi mottóm ez a szigorúan szeretni motto, amit én mai napig is elvemnek vallok, tehát mai napig is fontosnak tartom, ez a szigorúan, de szeretve tanítani. Divatos szó lett most már, és egyre többen alkalmazzák és használják a hétköznapokban a lokál patrióta kifejezést. Ha ezt a szót most használhatom, akkor te esetedben is nyilvánvalóan teljesen igaz, hiszen Milotán élsz, igaz már nem Milotán tanítasz, hanem Fehérgyarmaton, viszont a milotai egyházközségnek vagy a presbitere, és Milotán amellett még nem csak, hogy presbiterként szolgáltok az egyházközségnél, hanem azért Milotán gazdálkodtok, van egy családi gazdaság, tehát akkor mondhatjuk, hogy a te életed több lépcsőből áll, viszont ezek a lépcsőfokozatok nagyon fontosak, hiszen a tanári pálya mellett, a presbiteri szolgálat mellett azért mellette még a gazdálkodásra is jut idő. Idősek közmondása, hogy a Schuster maradjon a kaptafánál. Én ezt nem tartottam, nem követtem ezt a kijelentést. Én úgy gondolom, hogy ebben a mai világban nagyon fontos az, hogy az ember több lábon álljon meg. Hát nem tudjuk, hogy mit hoz a sors. Én is ezt a verziót tartom fontosnak. Mezőgazdasággal is foglalkozom, erre nagyon büszke vagyok. Tehát attól, hogy én elvégeztem a tanári egyetemet, én ugyanúgy felveszem a harcot, kemény fizikai munkát is szoktam végezni. Aki a mezőgazdaságban jártas, az bizonyára tudja, hogy itt nem csak a szépen kivixolt és divatos ruhákban beülünk a modern gépbe verzióról szól. Itt sokszor igenis fel kell venni a szerszámokat, kikapcsolódom benne is, meglátom fizikai munkában a jó oldalát, van fáradalma, van a munkának verejtéke, viszont egy nagyon fontos dolog, hogy van eredménye. Én is az őseimtől megörököltem ezeket a földbirtokokat, ők sem herdálták el, hanem kétkezi munkával megtartották és folyamatosan csak gyarapították. Az én célom is ez, a család többi tagjaival, mert ebben többen vagyunk, mint említette, családi gazdaság, helybéli, környékbeli földterületeket művelünk, és a pedagógus állás mellett szükségem is van erre a munkára, mert közben házasságot kötöttem, lakásfelújításon vagyunk, és ezekhez mind kőkemény pénzekre van szükség, és én is majd, ahogy az én elődeim is ezt átadták, és megtartották ezt az utókornak, azaz nekünk, ezeket a földterületeket, én is így szeretném majd az én utódaimnak, hogy ne azt lássák, hogy esetleg ezektől megszabaduljunk, hanem igenis ezeket megtartsuk, hiszen én nagyon fontos dolognak tartom a nemzeti kincset, és ez a föld, én úgy gondolom, a mai világban egy kiemelten fontos nemzeti kincs. A párválasztást az egy kicsit később szerettem volna megkérdezni, viszont az előző válaszodban már belementél, úgyhogy ha már feldobtad a labdát, akkor én lecsapom. Nem mentél messzire párt választani, tehát ha már itt Milota a te szíved közepébe helyet foglal, akkor mondhatjuk, hogy ezen a területen is maradtál Milotán. Megmosolygom ezt a témát. Azon udvarlók közé sorolhattam magam, akiknek nem kellett gépjárműbe szállnia, hiszen a párom tőlünk egy 5 percre vagy még annyira sem lakik, gyalog megtévedt. Hihetetlen, hogy hány évig ott voltunk egymáshoz közel, és akkor a jóisten egyszer csak 2018-ban kongatta meg a fejemben a csengőt, hogy megismerkedjek Annával. 2018-ban megkértem a kezét, 2021. július 24-én házasságot kötöttünk, úgyhogy azóta férj és feleség vagyunk. 2 református keresztény értékrendű fiatalról beszélünk, akik egyébként itt is megtalálták a közös utat a hitükben. Mindig megmosolyogtam, a Valentin nap az egyik kedvencem, akkor valahogy olyan sokan hirtelen és nagyon szeretik egymást. Én úgy gondolom, hogy az év minden egyes napján szeretni kell a másikat és tisztelni. Mindig nagyon nagy hangsúlyt kell fektetni a házastársal való törődésre. Az év 365 napja szóljon arról, hogy figyeljünk oda, és nem csak házastársainkra, hanem szüleinkre, nagyszüleinkre, testvéreinkre, barátainkra. A feleséged egyébként tényleg mindenbe támogat téged, hiszen van miben támogatni. Amiket eddig elmondtunk, abban is ugye nagy áldozatvállalások kellenek, hogy minden jól sikerüljön, viszont te azért még a református értékek mellett ott helyben, Milotán a kulturális értékekre és hagyományokra is nagy hangsúlyt fektetsz, és egy olyan csoportot élesztettél újra, amely mondhatom, hogy országos módon is egyedülálló, és itt a nevét is elmondhatom. Szerintem a milotai férfi népdalkörről beszélünk, nekik a nevüket külön már nem is
kell szerintem ismertetni senkinek, hiszen olyan múltat hagytak maguk mögött, amely szerintem beírta magát a történelemkönyvekben, itt helyben mindenképpen. Viszont te arról is gondoskodsz, hogy a jelen és a jövő is biztosítva legyen. Mesélj nekünk arról a csoportról, amely talán mondhatom, hogy a második családod. Visszatérve még egy picit az előző gondolatmenethez, a feleségem, aki tényleg mindenben mellettem áll, és ez elmondható a népdalkörnek a kisebb, ügyes, bajos gondjaira, vagy hát ilyet nem is annyira ismerek, mert nekem nem gond, és nem is probléma, és nem is teher a népdalkör koordinálása. Anna, aki tényleg ebben is, mint oly sok mindenben mellettem áll, és ez nekem egy óriási plusz erőt biztosít, egy löketet ad ahhoz, hogy tudom azt, hogy egy olyan párom van, aki mindenben mellettem áll, és én bátran kimerem jelenteni, hogy megtaláltam benne a másik felemet, és én hálát adok a Jóistennek. Ez betudható annak is, hogy azért egy faluban élünk, kezdődött el az életünk, ott is szeretnénk a további életünket folytatni, tehát mi nem azon fiatalok közé soroljuk magunkat, akik elköltöznek. Mindent megtaláltam a településen, minden megvan, ami én úgy gondolom szükséges egy mai 21. századi élethez. Vannak hiányosságok, de én úgy gondolom, hogy a jövő ezt is meg fogja oldani, és a Jóisten velünk lesz. A párom támogatása a Milotai Férfi Népdalkörnél is megvan. Sokszor elgondolkodok, hogy hogyan is cseppentem én ebbe a népdalkörbe, de én erre azt mondom, hogy a népdalkör választott engem. 2012 óta vagyok tagja, és az évek előre haladtával olyan feladatokat láttam el, amelynek köszönhetően a csapat megválasztotta vezetőjének. Nagyon hálás vagyok a Jóistennek elsősorban, és a Daláda tagoknak is ezt köszönöm, hogy látják bennem azt, hogy én össze tudom fogni a csapatot, és tényleg tenni a tennivalókat. A Milotai Férfi Népdalkörről már nagyon sokszor beszélgettünk mi, és arra nagyon nem is szeretnék beevezni a népdalkör életébe. Vannak terveink, fiatalitásra is nagy hangsúlyt fektettem, vannak fiataljaink. Ez egy nagy múltra visszatekint, én úgy gondolom, hogy a népdalkör 1979 óta a Jóisten megtartotta, már pedig minket megtartott. Azt a következő években is bízom benne, hogy nem fog semmilyen probléma, esetleg ilyen félbeszakadás bekövetkezni. A te életedben ez a személyes példamutatás, ha még tudat alatt is, de azért fontos tényező. Persze, hogy nagyon fontos a példamutatás, ezt a pedagógus pálya igazolja leginkább, amikor nem csak akkor kell példát mutatni, amikor kinyitjuk reggel azt az iskola bejárati ajtaját, és nap végén elhagyjuk. Nekünk pedagógusoknak az év minden egyes napján, az egész nap példát kell mutatni, és ez egy nem könnyű feladat. A beszédünkben, a mozdulatainkban, a cselekedeteinkben, az értékrendjeinkben, hogy milyen értéket képviselünk, és ezek nem könnyű feladatok, ezek igenis nagyon megterhelőek, és olykor nagyon nagy feladatot is ró egy pedagógus személyre. Minden nap igyekszel ennek megfelelni, és nem csak ugye a pedagógusi létformánál, hanem akár egyházi szolgálattevőként, vagy kulturális csoportvezetőként. De beszélhetünk mi itt hobbiról, hiszen nagyon fontos neked az, hogy lélekben is, testben is fel tudj töltődni, ki tudj kapcsolódni, és választottál magadnak te is egy hobbit, amelyet egyébként időközönként, amikor időd és energiát engedi, valamilyen szinten be is tudsz iktatni a mindennapjaidba. Nekem 3 nagyon kellemes hobbim van, amiből már sajnos az egyiktől meg kellett váljak. Az első helyen mindig is a labdarúgás állt. Fiatal fiúként nagyon vonzott ez a sportág. Én nagyon aktívan fociztam, én Milotán is rúgtam a labdát, Turistvándban is, Kölcsében is. Mind a 3 település sport egyesületé nagyon jó emlékekkel ruházott fel. Viszont belekerültem a munkavilágába, és a családi gazdaság is évről évre egyre több elfoglaltságot adott számomra, és mérlegeltem a helyzetet, és így meg kellett váljak a labdarúgástól. Sajnos nagyon nehéz, mind a mai napig inkább be sem kapcsolom a televíziót, hogyha valamilyen klubcsapatok vagy nemzetközi szintű csapatok játszanak. A feleségemnek szoktam mondani, hogy nagyon nehezen tudom elengedni ezt a hobbimat, de a testmozgást az a fizikai munka kiváltja, tehát régebben a labdarúgásban vezettem el a fölösleges energiámat, most ez a fizikai munka az, amiben ezt el tudom végezni.
Aztán van a vadászat, ezt sokan nem gondolják rólam, hogy én ezt a hobbit is választottam. 2014 óta vagyok a környék vadásztársaságának tagja. Én már általános iskola 6. osztályos korom óta jártam apróvad vadászatra. A vadászat iránti szeretetemet azt a helyi vadőrnek köszönhetem, aki már nagyon fiatalon úgymond a hóna alá csapott. Jártunk tényleg apróvad vadászatra, etetni, és nagyon sokszor így esténként csak így kimenni a természetbe, megfigyelni az őzeket vakvadásztatás előtt, és aki tényleg a vadászathoz közel áll, ő tudja nagyon jó, hogy ezt nagyon könnyen meg lehet szeretni. Erdőzugás, mint tényleg fegyver a kézbe. Nagyon szeretem az állatokat. Így tanárként elkezdtem értékelni a csendet. Az egyik kedvencem a vadászat során a lesvadászat, amikor tényleg a vad kivárása csendben verzió, ez az, ami legközelebb áll hozzám. A zajosabb, apró vadászatokat, azokat már az elmúlt években kerülöm. Jobban szeretem, az kapcsol ki, tehát egy hosszú nap után este kiülök, teljesen újjászületek. Ez az, ami a labdarúgás után az első számú hobbimmá vált. És a harmadik, ami szintén nagyon fontos, már most igen a második hobbim, ez a hagyományápolás, és a hagyományápolás, mint hobbim, az teljes mértékben a Milotai Férfi Népdalkörben ki tudom élni, és a hagyományápolásnál nem az ápolás, tehát én ezt nem nagyon szeretem, ezt a hagyományápolást, tehát a népdalkör nem beteg, őt nem ápolni kell, nem is hagyományőrzés, mert nem tűzesz, nem őrizni kell, hanem megélni és átadni az utókornak. Ez az, ami nagyon nagy feladatot ró szerintem a mai olyan emberekre, akik ilyen értékrendet képviselnek, mert azért valljuk be, és szerintem ezzel a kedves rádióhallgatók is egyetértenek, nem minden fiatal talál ember vonzót a folklórban és a hagyományápolásban, hagyomány megélésében, bocsánat. Amikor hallgatunk téged, akkor el tudjuk képzelni, hogy ezek az értékek nem csak hogy fontosak neked, hanem hogyan és miként élheted meg a mindennapokban, mert ahogyan elmondod, megelevenedik előttünk az a kép. És éppen ezért is gondoltam arra, miközben hallgattalak, hogy mindenkinek fontos a saját szülőföldje, az a település, ahol él, az a kötődés kialakul benne az ott élőkhöz, az ottani kultúrához, hagyományokhoz. Viszont, hogyha téged megkérdezne valaki, mit jelent számodra Milota, akkor te hogyan tudnád azt elmondani? Mert ami a szívünkben van, a sokszor szavakban nehezen tudjuk kifejezni. Számomra a világ közepe. Én az előző mondataimban már kifejeztem, hogy én mindent megtaláltam ebben a sokak számára világvégi faluban. Mindent megtaláltam. Nekem ott vannak a családtagjaim, barátaim, egy jelentős része. Őseim is ott éltek, imádkoztak, ide jártak templomba. Én itt születtem, itt lettem gyermekből férfi, én itt ismertem meg a feleségemet, itt vadászom, ezeket az erdőket, ártereket bújom. Én azt is akarom, ha lehetne ilyet a Jóistentől kérni, hogy én itt is akarom utolsó éveimet is eltölteni. Semmilyen gondolat nincs bennem, hogy én valaha innen elköltözzek, sőt, mosolyt fogok a kedves rádióhallgatók arcára varázsolni, már amikor egy kicsit húzamosabb ideig vagyok távol Milotától és Szatmártól. Elég furcsa, egy 30 évesen az öregek szokták így egyébként vágyok haza a kis megszokott környezetemben, és nekem Móricz Zsigmond író Csécsét Tündérszigetnek, én pedig Milotát a világ közepének említem. A mottót azt említettük, hogy szigorúan, de szeretve, de ez a pedagógusi életpályára vonatkozott. Az életedet viszont egy másik nagyobb mottó hatja körül, ez pedig az az ismert mondat, amely a Debreceni Református Kollégium és Gimnáziumnak a falán is látható és olvasható is. Nagyon sokak számára szintén hitvallásnak mondható. Ez a mondat akkor orando et laborando. Erre akkor lettem figyelmes, amikor a nővéremnek, Mónikának a ballagója volt a Refiben, tehát a Debreceni Református Gimnáziumban, és nekem ez már akkor kisgyermekként a nagy templomban, hát mi nagy élmény volt az, amikor a nagy templomban egy ballagáson, vagy akár egy szalagavaton részt vehettünk. Akkor lettem figyelmes, és ezt a mottót választottam, ha lehet így fogalmazni, az életem mottójává, imádkozva és dolgozva. A kettő külön nem megy, csak egyszerre, és én majd a gyermekeimet is ennek a mottónak a szellemében szeretném nevelni, igazgatni őket útjaikon. Milyen célok és jövőbeni tervek
tervek vannak? Céljaim között szerepel természetesen a családalapítás. Ez az egyik legfontosabb célom. A családi gazdaságunk minél magasabb színvonalra való emelése, hogy az utódaim is majd ugyanezt megkapják majd mi tőlünk, ahogy mi ezt az elődeinktől megkaptuk, és a pedagógus pályafutásomban is a történelem tantárgy minél érthetőbbé és minél befogadhatóbbá varázslása. Bízom benne, hogy ezek az elképzeléseim valóra fognak válni. Már most is boldog embernek tudhatom magamat. Bízom benne, hogy nem fog semmi közbejönni, és ezeket a terveimet a Jóisten segítségével meg tudom valósítani.